Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Kívánok nektek a mai napon egy szép nőnapot. És ezt a virágcsokrot a férjemtől kaptam a mai napon nőnapra. Mielőtt betekintenénk a kártyák világába, szeretnék valamit mondani nektek. Ma reggel a férjem azt mondta, hogy tegnap este, miután én mélyen elaludtam a karjaiban, elkezdtem beszélni egy idegen nyelven, mégpedig folyékonyan. Ő nem ismert rá, hogy milyen nyelvről van szó. Ő kicsit beszél már magyarul, tehát azt megismerte volna, ha én magyarul beszéltem volna vele. Ez nem német volt, ez nem spanyol, ez nem magyar, nem orosz, hanem egy idegen nyelv, ami nem hasonlított más nyelvre, tehát nem tudta megállapítani, hogy milyen nyelvről van szó. Aztán ő kérdéseket tett fel, én tovább beszéltem ezen a nyelven, elég hosszú ideig, folyamatosan, és utána átfordultam az én helyemre, az ágyban, és tovább beszéltem, és beszéltem, és beszéltem ezen az idegen nyelven. Fogalmam sincs, hogy milyen nyelvről van szó, de az egyetlen magyarázat erre az lehet, hogy mi nem egyszer élünk itt a Földön, hanem mindig visszatérünk, tehát van itt múlt is, amit már átéltünk korábban, és így tudtam ezt megmagyarázni, hogy folyékonyan egy idegen nyelvet beszéltem, akkor ez bizonyára egy ilyen kármikus emlék volt nálam. Ha van ilyen tapasztalatotok, vagy egy gondolat, egy ötlet, hogy honnan jöhetett ez az idegen nyelv tudása, holott nálam ez nem tudatos, akkor írjátok le a kommentárba. És most betekintünk a kártyák világába, mégpedig megnézzük a múltadat. Mi vagy ki tér vissza a múltból? Ezen a kártyán látható a hegyvidék. Természetesen utalhat egy bizonyos területre, hogy te ismersz valakit, aki ilyen környezetben él. De jelenti a téli hónapot is, mint időkártya, tehát valaki vagy valami visszatér hozzád, amit, ahogy te átéltél a téli hónapokban. Még mindig a múltnál maradunk. Itt látható a virágcsokor, ez jelenthet egy ajándékot, vagy egy kreatív tevékenységet, azon kívül egy kellemes meglepetést, vagy egy ajándékot. Még mindig a múltnál maradunk. Itt látható ez a kígyó, ez lehet egy hölgy, vagy egy barátnő, egy ismerős, vagy kolléganő visszatér hozzád, de jelenthet mellékutakat is, hogy valaki szeretné a kapcsolatot felvenni veled, de nem mondja ki nyíltan. Azon kívül utalhat ez a kártya egy gyógyító erőre, hogy megvan nálad ez a gyógyító erő, vagy ha ez egy férfi, akkor lehet egy orvos, mert ezen a területen dolgozik. Itt a múltról van szó, valaki visszatér a múltból, ez lehet egy hölgy, vagy egy férfi, aki érdeklődik a gyógyászat iránt, itt lesz egy kellemes meglepetés, és ezt az eseményt átélted a téli hónapban. Lehet, hogy nem az elmúlt téli hónapban, az lehet, hogy pár évvel ezelőtt volt ez így. Most megtekintjük a jelent. Itt ez a könyv jelenti a tudásodat, vagy egy továbbképzést, tanulást. Azt is jelentheti, hogy van egy lelki társad, és ez egy okos férfi. Amit ez a könyv még jelenthet, az ő zárkózottságát.
Újra megjelenik a virágcsokor, tehát lesz egy kellemes meglepetés, egy meghívás vagy egy ajándék. Persze a könyv és ez a virágcsokor jelentheti a gyógyászatot is, és itt növénygyógyászatról van szó. Újra a kígyó. Tehát a gyógyító erő azon kívül jelenthet egy hölgyet is. Itt lesz egy kellemes meglepetés, egy továbbképzés, vagy jelenti azt, hogy eddig zárkózott volt, és most nyitott lesz érzelmekről beszélni, meglep téged, vagy megajándékoz téged, de úgy mellékutakon jön, tehát nem beszél még nyíltan. Ez a kártya jelentheti a gyógyászatot is, vagy az ő szakmáját. Most megtekintjük a jövőt. Újra a hegyvidék. Ez tényleg jelentheti a hegyvidéket is, vagy egy meglepetés, egy kirándulás, egy közös kiruccanás, de jelenti a téli hónapokat is. Volt valami az életedben a tél folyamán, ami fontos, és ez a személy, ez visszatér hozzád. De itt sikerül valamit lezárni. A hegy az jelentheti a problémákat is, tehát ami problémás volt a múltban, az most lezárul. Újra a könyv jelenti a tudást. Itt ez a hegyvidék lehet egy terület, egy kirándulás, olyan hirtelen jön ez a meghívás, amikor nem számítasz erre, jelenleg még zárkózott és titokzatos. A hegyvidék jelentheti a problémákat is, amit a tél folyamán átéltetek. Itt a sarló azt jelenti, hogy elvágja ezt, tehát lezárulnak ezek a témák. Ő még kicsit zárkózott, de hamarosan nyilatkozni fog, elmondja azt, hogy miről van szó. És én kívánok neked egy szép napot, de mielőtt még elbúcsúznék, mondanám azt, hogy van egy ajánlat, egy akciós jóslás a belső istennőd. Ez még mindig érvényes. Itt van egy kirakás hozzá asztrológia fele áron. És megtekintjük ennél a jóslásnál a belső istennődet, tehát Vénusz bolygó energiáját, ami kihat a szerelemre is. Ha érdekel fél áron ez a jóslás, akkor írj e-mailt. Ott lent a boxon megtalálhatod az e-mail címemet. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!